Sziasztok! Ez egy újabb fókuszáj. Olyan közelre nem tud. Sziasztok! Ez egy ilyen kicsomagoló videó lenne. Ö, egy Nokia Lumia 520-at vettem. Dobozáról annyit, hogy nagyon egyszerű kivitelezett, hogy egyébként ez a csatorna legjobb minőségű videója. Van Maps, Drive, Nokia Music. Ezután lesz még egy gagyi felbontású videó, amiben bemutatom ezt, amivel veszek. Legendák szerint amúgy 720p-s a felbontása, majd kiderül. Itt a Twitter oldaluk, a Facebook oldaluk, és ez 100%-ig újrahasznosítható. Semmit nem ír, hogy milyen a kamera, hányszoros a kijelző, meddig bírja az aksia, meg hogy mondjuk mekkora a kijelző felbontás, de csak gondolom 720p-s videókat tud felvenni, akkor legalább 720p-s kijelzője van. Ott is Nokia logó. Milyen színben elérhető? Piros, sárga, kék. Nekem most egy fehér hátlapú van, az nincsen felsorolva. Ez ilyen tök jó kihúzható, ilyen gyufás dobozszerű kialakítása van. Itt van az, hogy lehet levenni a hátlapot. Be kell nyúlni itt a hangszóró felett, azt megmutatom, és úgy a kameránál így ki lehet pattintani, tehát így rányomom a kamerára, és így ki lehet pattintani. Ja, nem kaptam hozzá töltőkábelt, úgy értem, hogy ilyen, ami be van építve, mondjuk, mutatok egyet. Mondjuk egy ilyen nem volt hozzá, mert használtam, vettem. Ehelyett kaptam egy törésbiztos micro USB-s kábelt, ami tökéletes szerintem. Most, hogy emlékezem, csak egy kicsit izgulok, mert mondom, ez a legjobb kamerájú telefonom, ami eddig volt, és hát egy ilyen kamera, ami ilyen minőségben vesz fel, az olyan 20 000 forint. Abba még memória kártya. És hát az úgy sokkal többbe került, ezt 10 000-ért vettem. Itt van az adásvételi szerződés, itt az ára, itt az eredeti ára, nem olyan rossz. És itt egy user manual, talán nem van írva, még nem nagyon olvasgattam bele. Itt egy több nyelvű, ezt félreteszem, mert nekem nem kell, itt egy magyar nyelvű. 6. oldal, telefongombja és részletei. Oké, ennyi. Hogy kell betenni a SD kártyát. Meg hogy hogyan lehet megnyitni az alkalmazásokat. Kiírta, hogy alacsony az akkumulátor töltöttsége, úgyhogy felteszem közben tölteni. Nekem van egy ilyen eredetileg Nokiás töltőm. Nokia Lumia töltőm, úgy kaptam Alarmtól, úgyhogy tökéletes. És más nagyon nem tudok elmondani róla. Meg még kaptam egy fülhallgatót, ezt idehozom.
Egy ilyen fülhallgatót. Rajta is van, hogy na, fókuszálj. Rajta is van, hogy Nokia. Itt, hogyha jobban megfigyelitek, van mikrofon, és ez egy ilyen olcsóbb megoldás, viszont nagyon jó a hangminősége, és hogyha mondjuk fúj a szél, és sugna a telefon, akkor bedugod, és ebben ilyen szűrő van elvileg, hogy nem hallod, hogy fúj a szél. Hogyha kint forgatok videoblogot, akkor valószínűleg ezt fogom használni. Köszönöm szépen a figyelmet. Remélem, ezt nem raktam el. Nem barom. Használati utasítást ezt el kell rakni. Mert hát ha van olyan funkció, amit nem tudok, majd elolvasom. Amúgy a töltőkábeleket, azokat a régi elektromos, hát az egyik elektromos cigimnek a dobozában tartom. Cigi már nincs, az elektromos cigi már nincs meg, de nem kellett akinek adtam a dobozt, annak, vagy a cigit, annak nem kellett a doboz. De még hogy kaptam mellé 2 tokot, és az egyik sem ehhez a telefonhoz van. Mert ki van vágva, ugyanott vannak a gombok, kivétel a kamera gomb. Az meg nem tudom miért lett kitörve. És itt meg gondolom egy LED lámpának van kivágva. Ezen látszik, hogy ez nem gyári. Ennyi lett volna a videó. Sziasztok!